Szeptember 2-án becsengettek a Szent Pál Marista általános iskolában is. 297 tanuló kezdte meg az új tanévet az intézményben. Augusztus végén elkezdtük igazából a tanévünket. Foci táborunk volt, gólyafióka táborunk a leendő elsőseinknek, illetve ezzel a szabadba élménytáborba vitték kollégáim a gyerekeinket. Nagyon jól érezték magukat, úgyhogy zárták a nyarat. Ma, a mai napon indul a tanévünk. 10 órára megyünk át a katolikus templomba, Veres Zoltán atya vár bennünket egy Veniszánktérre, egy évnyitó misére. És az évnyitó misét követően lesz egy évnyitó kis ünnepségünk, amelyen a gyerekeink tanszereit fogja megszentelni az atya, illetve köszöntjük egymást, és elindítjuk a tanévet. Nagyon fontos prioritás az idén nálunk, fenntartói elvárás, hogy nagyon demokratikus iskolai életet vezessünk be. Eddig is működött jól a dökünk, de valahogy még nagyobb hangsúlyt szeretnénk tenni arra, hogy a gyerekeink minden egyes tevékenységünkben, már pedig van számos, részt vegyenek és abból kivegyék a részüket, amit már felelősséggel el tudnak végezni, azt végezzék el, hogy minél inkább életszerűen neveljük őket, oktassuk őket. Hogyan alakul maga a tanév rendje? Az igazgatói munkatervünk már megvan, de a bizottsági és a munkaközösségi munkaterveink szeptember közepe tájékára fognak körvonalazódni. Abban sokkal több programról tudunk majd számot adni, mint ami eddig be van tervezve. Minden esetre aktív iskolaként veszünk részt a sportprogramokon, diáksportnapon veszünk részt szeptember végén, illetve tavaly pályáztunk a minisztériumhoz élménykirándulásokra, és 3 felsős osztályunk már biztosan nyert ezen a pályázaton. Értük jön a busz, elviszi őket a kirándulásra, és a nap végén visszahozza őket. Motivációs kirándulásunk minden évben van, az most is a pastorális bizottság szervezésében zajlik majd, amelyen minden osztályunk részt vesz, és megismerik az évre szánt Marista mottót, ami a számíthatsz rám mottó. Hány tanár és diák kezdi meg a tanévet? 40 elsősünk van, 297 tanulóval indulunk, ebből 22 esenés tanuló, akiknek gyógypedagógiai rehabilitációs ellátást biztosítunk, szakmai feltételek biztosítottak. 30 pedagógusunk van, 2 új kollégával bővültünk. Szepesvári Néhegedűs Dóra Anna elsős tanítónéni, aki matematika speciális végzettséggel is rendelkezik, illetve Szőlősi Gyűjtő Tíme, aki szintén elsőben kezd, de ő pedig magyar szakos végzettséggel is rendelkezik. Mivel van olyan tanulónk, aki a tanórai megsegítésben is személyes jelenlétet igényel, ezért egy gyógypedasszisztenssel is bővültünk, Pócsi Ilonával, aki majd támogatja ezen gyermekek tanórai megfelelő ellátását. Hogyan tartják be a telefonokra vonatkozó szabályokat? Az új rendelethez igazodunk nyilvánvalóan mi is a tiltott, illetve használatában korlátozott tárgyak tekintetében. Már a házi rendünket átalakítottuk, a szülőket megismertettük ezzel, honlapunkon is szerepeltettük, ezért aztán már ma úgy kezdtünk, hogy reggel 8 óra előtt összeszedtük a mobiltelefonokat, és majd csak 4 órakor tudjuk visszaadni a gyermekek személyes tulajdonában lévő tárgyakat pontosan személyesen csak őnekik. Arra az idő alatt, amíg mi vigyázunk rá, nyilván felelősséget vállalunk, ahogy ezt a kormány is kérte, illetve a rendeletben meghatározta. Nálunk ez nem lesz nagyon újdonság, mert mi eddig is összeszedtük a házi rendszerint a mobiltelefonokat, viszont ebéd után mindig visszaadtuk. Úgyhogy egy picit ebben lesz nehézségünk, hogy most nem adjuk vissza, viszont a notebookokkal, az IKT eszközökkel, amik minden tanteremben biztosítottak, ezzel tudjuk egy picit pótolni azt a hiányosságot, amit a gyerekek most elszenvednek, de mi is azért vezettük be annó, hogy beszélgessenek egymással, kommunikáljanak a gyerekek, társas kapcsolataik legyenek, viszont nem felejtjük el azt a célt, hogy digitális kompetenciákat kell fejlesztenünk, illetve kritikus felhasználóvá kell tennünk a tanulókat.